A mai meditáció során egy egzotikus utazásra hívlak téged. A cél az, hogy kipihent magad, és megszabadulj a rád rakódott stressztől, félelemtől, feszültségtől, és kipihenten, megújulva térj haza. Hiszed vagy sem, a meditáció olykor legalább annyit ér, mint egy valódi utazás, hiszen az elméd, a tested, ha csak ennyi időre is, de valós békére, kikapcsolódásra és megnyugvásra lel. Készülj hát az útra, hamarosan indulunk. De először arra kérlek, hogy keress magadnak egy olyan helyet, ahol kényelmesen megpihenhetsz. Helyezkedj el egy ágyon, vagy egy kanapén. Nyújtóztasd ki a lábad, tegyél egy párnát a fejed alá, és ha szükséges, takarózz be. Hunyd le a szemed, kérlek. Csak pihenj, és semmi másra ne figyelj most, csak a légzésedre. Az órodon át beszívod a levegőt, és a szádon erőteljesen kifújod. Még egy jó nagy levegő, majd fújd ki, kérlek. És kezdj el egyenletesen a saját ritmusodban lélegezni. Csak a légzésedre figyelj, és a szíved békés dobbanására. Érzed, ahogy egyre jobban ellazulsz, és egyre jobban érzed magad. Ahogy beszívod a levegőt, magadba hívod a szeretetet, a nyugalmat. Kilélegezve pedig elengeded a félelmeket és a gondolatokat, amire most nincsen szükséged. Érzed, ahogy elernyednek a végtagjait, egész gerincoszlopod, elengedik a tárolt feszültséget. Most csak önmagadra figyelsz. Csak te vagy a fontos. Csak pihensz, békében, harmóniában. Egyre jobban, és jobban érzed magad. Vegyél még egy jó mély lélegzetet, és miközben kifújod, a lelki szemeid előtt megjelenik egy ajtó. Fából van, alul és felül, fekete vas veretekkel, és egy régies, fekete kilincsel. Kelj fel, kérlek, és sétálj oda hozzá. Nyomd le a kilincset, és lépj át az ajtón. Ha az ajtó kitárul, oda átról fény szűrődik be. Csodás zöld fény. Minden zöld, amerre csak nézel. Hatalmas,
egybeérő fák, bokrok, virágok, kúszó növények, liánok, a földet borító sűrű aljnövényzet, meleg, párás levegő. Egy buja dzsungelben jársz, valahol Mexikóban. Észreveszed, hogy a sűrű növényzetben egy keskeny ösvény vezet lefelé, enyhén lejtősen, és mintha hívogatna. Rálépsz, érzed a talpad alá simuló, puha növényeket. Elindulsz, közben álmélkodva figyeled a mesés fehér, sárga, rózsaszín virágokat, a fákon repkedő madarakat, a színpompás lepkéket, és a kíváncsian téged leső pici majmokat. Néhányan követnek is, ettől elmosolyodsz, hisz még magad sem tudod, hogy merre tartasz. Az út egy völgybe vezet, már látod? Egy hegyoldal szélén ballagsz lefelé. Melletted ódon kőkorlát, vaskos kötelekkel összekötve. Régmúlt időkben építhették, mégis masszív, biztonságot nyújtó látvány. A levegő hűvösebb, frissebb. A távolban kéklő hegyek tűnnek fel. Aztán meglátod az úti célt. Az ösvény ugyanis egy majarom városba vezet. Lehet, hogy könyvekben már láttál ilyet, de sosem gondoltad, hogy ezt most is megtapasztalhatod. Meggyorsítod hát a lépteidet. Egyre izgatottabban mész lefelé. Látod, hogy a városban rengeteg épület, föld alatti barlangokba vezető bejáratok vannak. A város főterén pedig egy jókora, piramisszerű templom áll. Megtorpansz a város szélén, hisz mindent látni szeretnél. De merre is indulj elsőként? Az egyik barlang bejárata előtt a falon két fáklyát látsz, amelyek, ahogy rájuk nézel, meggyulladnak. Azonnal tudod, hogy ez egy jel. Arra kell menned. Elindulsz hát az ajtó felé, majd megmarkolod az egyik fáklyát, és belépsz. Hideg van, kissé borzongatóan, de jól esik a kinti párás meleg után. A lépcső lefelé vezet. Odabent is fáklyák égnek. Végig amerre mész, de azért viszed a sajátodat is. Jó érezni a fény közelségét, de a folyosó már viszintes, tágas, magas, nem félelmetes, és sok felfelé nyíló kijárat
és beszűrődő fény van. A falon maja isten képek, kőbe, fába faragva, más helyen vörös, barna és fekete festékkel festve. Érdeklődve nézed őket, miközben lassan ballagsz a folyosókon. A léptei nyomát visszaverik az ódon falak, amitől egyre inkább hipnotikus hangulatba kerülsz. Ahogy előre mész, egyre inkább fáradtnak érzed magad. Időbe telik, mire rájössz, hogy miért. Egy jókora zsákot cipelsz a hátadon. A terhe régóta nyom már. Mindened sajog, de nem tudod letenni. Hozzád van nőve. Nagyot sóhajtva ballagsz tovább, amikor ismerős sziluettet pillantasz meg. Figyel csak, a szüleid azok, a fiatalkori alakjukban. Szépek, megkapóak, talán furcsa így látni őket, mintha egy régi fényképről keltek volna életre. Mosolyogva jönnek oda hozzád, és megölelnek. Te azonban abban a pillanatban rádöbbensz, hogy mennyi keserűséget, félelmet, fájdalmat vettél át tőlük. Ezek az ő érzéseik voltak, nem a tied. Lehet, hogy haragot érzel irántuk ezért, pedig lehet, hogy nem tehetnek erről. Talán ma már tudod, hogy nem haragudhatsz rájuk emiatt, sem azért, mert nem adták meg neked mindazt, amire kisgyermekként vágytál. Most azonban itt az idő, hogy letedd a múlt terheit, és ne cipeld tovább feleslegesen. Állj velük szembe, és mondd a szemükbe határozottan és hangosan: drága anyukám és apukám, bármi is történt, köszönöm nektek az életemet. Köszönöm, hogy a körülményeitek és a nehézségeitek ellenére vállaltatok engem. Tudom, hogy nektek sem volt könnyű, de a legfontosabbat tőletek kaptam, az életet. Szeretném, ha büszkék lennétek rám. Ezért most megyek, és boldoggá teszem az életemet. Ezt a zsákot most leveszem, már nem tartozik hozzám. Anyukám, apukám, hadd legyek újra a gyermeketek. Látod, hogy a szüleid milyen boldogok, amiért nem neheztelsz rájuk. Érzed a szeretetüket. Érzed, hogy ott vannak mögötted támasznak. És azt is, hogy ezzel véget ért a terhek cipelése. Leteszed a zsákot, immáron lehet, magától foszlik le a válladról a pántja, és tompa dübörgéssel a padlóra hull. Könnyű vagy,
mintha ólomsúlytól szabadultál volna meg, mint a bábjából kikelt színpompás lepke, úgy érzed magad, szinte újjászülettél. Mélyen magadba szívod a levegőt, és mosolyogsz. Jól érzed magad. Büszke vagy arra, hogy eljöttél ide, és megtetted ezt a lépést. Amikor újra kinyitod a szemed, vízesés csobogását hallod. Elindulsz a hang irányába. A folyosón egyre több kúszó növényt látsz, rajtuk apró fehér virágok. A levegő párától nehéz, mintha egy termálfürdőben lennél. Megszaporázod a lépted, egyre kíváncsibb vagy. A folyosó tágasabbá válik, majd egy nagy csarnokba érsz. Elámulsz az eléd táruló látványtól. A magasból káprázatos vízesés zubog alá. Két oldalán hatalmas maja isten szobrok. Előtte türkisz kövekkel kirakott medence, amelynek egyik fele a szabadba ér. A vízen rózsaszín tavirózsák, tányérnyi zöld leveleken, a falakon tekergő faágakon illatos orhideák, madárcsicsergés, vízcsopogás. Gondolkodás nélkül a vízbe gázolsz, és csak mosolyogsz, mint egy kisgyermek, hiszen olyan ez, mintha mennyországban lennél. Ilyen béke, ilyen szépség, ilyen finom illatok nem lehetnek máshol, csak odafent. A víz körbevesz, megnyugtat, simogat. A vízesés alá állsz. Az kellemesen verdesi a hátad, a nyakad, mintha ezernyi apró kéz masszírozná. Érzed, hogy egyre nyugodtabb vagy, egyre békésebb, és talán egyre tisztább és tisztább a rád zubogó fehér haboktól. Csak lélegezz jó mélyen, a lelked is egyre könnyedebb, egyre fényesebb. A negatív energia mind lemosódik rólad, akár az út pora. Miközben ott állsz, arra gondolsz, melyek azok az érzések, amik oly régóta nyomasztanak? Mi az, amitől még szeretnél megszabadulni? Amit még most szívesen lemosnál magadról? Félelem, szorongás, aggodalom, féltékenység, betegségtudat, egzisztenciális félelmek. Mindent mos le. Hagyd, hogy ez a misztikus, ősi víz megszabadítson a félelmeidtől. Mondd is ki hangosan, hogy elengedek most minden bűntudatot,
félelmet, önvádat, fájdalmat, haragot és dühöt. Elengedek minden kellemetlen érzést, amiről tudok, és azt is, amiről meg lehet, hogy fogalmam sincs, olyan mélyen gyökerezik. Valahonnan halk muzsika csendül fel, a víz pedig aranyszínűvé válik. Tudod, hogy a kérésed meghallgattatott. Az ősi maja energiák körbevesznek. Gyógyítják az érzéseidet. Az újjászületésed pillanatai ezek. Talán te is érzed. Lehúny szemmel állsz a víz alatt, és hálát mondasz ezért a csodáért az égieknek. Majd lassan kisétálsz a vízesés alól, amelynek hullámai ismét fehér habokra váltanak. Majd búcsút intve a mesés tavirózsáknak kiballagsz a szabadba. Az út a város közepén álló templom felé vezet. Ahogy közeledsz, szinte a bőrödön érzed a belőle áradó ős energiát. Szinte beleborzongsz az érzésbe. Előtted hatalmas lépcsősor, mintha az égig érne. Elindulsz rajta. Nem gondolsz semmire, csak mész egészen fel a tetejére. Ott megállsz, és kifújod magad, majd elámulsz. Mert előtted a világ minden szépsége. A gyönyörű természet, a felhőkbe burkolózó kék hegyek, az aranyló naplemente. Leülsz törökülésbe, és lehúnyod a szemed. Érzed a hely varázserejét, ami most átjár téged. Mélyen magadba szívod a levegőt, majd kifújod. Érzed, hogy minden egyes belélegzéssel magadba szívod a hely pozitív energiáit. A csakráid úgy töltődnek fel, mint a rég használt akkumulátorok. Mohon szívják magukba az égi fényt. Ettől az érzéstől felpattan a szemed, kinyújtod a kezed, nézed, és megdöbbenve látod a saját aurádat. Nézed a kezed, a lábad, és a körülötted erősödő, színesen kavargó energiamezőt. Egyre nagyobb, egyre erősebb, egyre színesebb. Minden légvétellel szebb és egészségesebb. Érzed az újjászületés nyújtotta energiát, az odafentről kapott égi áldást. Büszke vagy magadra, hiszen ezt te érted el azzal, hogy hajlandó voltál elengedni mindent, amit eddig cipeltél az utadon. Elégedetten kelsz fel, miután feltöltöttél. Talán más embernek érzed magad, és más is vagy.
tiszta vagy, és tele pozitív életigerléssel. Mosolyognod kell. A világ is mosolyogva figyel. Lassan leballagsz a lépcsőn, és elindulsz a városból kivezető ösvényen. Hosszasan sétálsz, de jól esik. Így kiélvezed ennek a csodálatos helynek a varázsát. Egy félig nyitott, nádfedeles épülethez érsz, amely a tengerre nyílik. Odalent sziklák és kéklő hullámok, és egy medence, amelynek egy része összeér a tengerrel. Körülötted zöldelő posgások és kőlépcső. Arra felé veszed az irányt, majd a medence szélén lévő asztalhoz sétálsz. Egy kókuszdióba töltött, gyümölcsös italt látsz, előtte egy kis táblával, rajta a neveddel. Megemeled az italt, belekortyolsz, és nyelsz egy nagyot. Isteni finom, hűs, gyümölcsös lé, trópusi ízekkel. Megiszod az egészet, majd leteszed a kókuszt, ami abban a pillanatban újra töltődik. Meg sem lepődsz, csak mosolyogsz. Hisz tudod jól, hogy ez egy ilyen hely. A vízbe sétálsz. Kellemesen meleg, akár egy termál víz. Ám a szélén a tenger hűs hullámai keverednek vele, ahogy átcsapnak néha-néha a medence peremén. Leülsz egy kőpatkára, hátradőlsz, kitámasztod a part sütötte kövein a karjaidat, és lehúnyod a szemed. A nap aranyló fénypettyei cikáznak a szemhéjad előtt. A víz simogat, a hullámverés és a tengeri sós levegő olyan finom, akár egy álom. Egy hangot hallasz a fejedben. Kívánj, mondja, és te megint elmosolyodsz. Épp erre készültél. Elképzeled magad, hogyan szeretnél élni néhány év múlva? Pontos és részletes vagy. Még azt is látod, hogy milyen a hajad, a ruhád, a bőröd. Látod, hogy milyen házban élsz. Milyen a családod, a munkád? Miként töltöd el a dolgos órákat és a szabad időd? Tudod, hogy mindent megkaphatsz, amit most elképzelsz. Ezért nagyon aprólékosan idézel fel minden egyes momentumot. Boldog vagy attól, amit látsz, és tudod, hogy egy nap mindez megtörténhet.
csak tarts ki az álmaid mellett. Végy egy jó mély lélegzetet, és ahogy kifújod a levegőt, egyszerre csak feltűnik a lelki szemeid előtt a vaskos fajtó, fekete vas keretekkel, és tudod, hogy indulnod kell az otthonod, a jelenbéli életed vár rád. Vár az újjászületett lelkedre. Oda sétálsz, átlépsz az ajtón, és a szobádban találod magad. Lefekszel, lehúnyod a szemed, és mélyeket lélegzel. Más ember vagy, ezt minden porcikádban érzed. Veled van az égi fény, az aurád egészséges, te békés és boldog vagy. Hallod a szíved dobbanását, a légvételed hangját, és szép lassan, fokozatosan elkezded visszahozni a figyelmedet ide a jelen időbe. Érzékeled magad körül a szobát. Szép lassan megmozgatod a karjaidat, a lábaidat, egy picit a nyakadat. Vegyél még néhány jó mély lélegzetet. És ha úgy érzed, pihenj még egy kicsit. De ha készen állsz rá, kinyithatod a szemed, megérkeztél.